Az altemplom a legrégebbi része a Szentmihály főszékesegyháznak, hiszen a székesegyház maga többször elpusztult, az altemplom viszont eredeti gótikus állapotban megmaradt. Török kor után romok voltak, de az altemplom az működőképes volt. Tehát amíg nem épült újjá a székesegyház, addig oda jártak le misézni a töröktől felszabadított város lakói és papjai. Ilyen módon valóban egy nagyon értékes része, eredeti gótikus része ez a székesegyháznak. Megújult, ami azt jelenti, hogy sikerült az eredeti szintre az oszlopokat is kibontani, illetve hát megújult a hozzátartozó padányi szarkofág, egyszerre hirdeti az ő nagyságát, másrészt azt, hogy az élet az töredékes, az ott elhelyezett álomba szenderült női alakok is ezt mutatják. Az altemplomból nyílik a kripta, ahová a főpásztorok jó része elhelyezésre került, de vannak itt plébánosok, kanonokok is. Funkciója is van, hiszen az altemplom közvetlen a kripta szomszédságában van, tehát mindig az imádságnak, az elhunytakért való imádságnak a helye. Ugyanakkor a liturgia része is, hiszen szeretnénk, hogy a nagypénteki és egyéb más bűnbánati liturgiák ezen szép helyen kerüljenek bemutatásra.